az utolsó lovak. Minden ló a gépben. Start! Elindult a 2013-as kincsebb. Ostinato nem jön jól ki a gépből, de elég gyorsan talpon van, de ott van a mezőny végén, Kerekesnek is igazgatni kell a kengyerét, de úgy látom most már nincs semmi probléma. Mediplomát mehet el vezetni. Mediplomát van az élen, Mediplomát mögött ott látom Cardivot és Libanon, Helikóniát és a szürke Médét a derbi előtt a mezőny közepén, Ostinatóval pedig a mezőny végén Kerekes Károly, csak úgy, mint Separate Opinion, valamint Fairy Wing, amikor egy kör, azaz 2000 méter van még hátra a kincsemdíjból, vezet Mediplomát. 1900 méterre a végült azt állapíthatjuk meg, hogy nincs igazán komoly tempó. Mediplomát vezet, mögötte nagyon közel ott van bent a falon Libanon, illetve kívül a VMD nyerő Cardiff, aztán jön a vezető ló, istáló társa Helikónia, Attak egyelőre a favoritok közül a középmezőnyben, Attak mellett mögött ott van a két nagy ellenfél, Ostinato, valamint Mayday, és egyelőre a sor végén látom Fairy Wing színét, többek között Separate Opinion zárja a sort. Továbbá is Mediplomát vezet előnye nagyjából másfél-két hoz. Mediplomát mögött nagyon közel ott van Libanon, illetve kívül pedig Cardiff, aztán újabb 2-3 hosszal következnek az esélyesek. Jön Attak mögött Ostinato, mellettük Mayday tartja magát nagyon jól, Helikon és közel van, és a vezető trióhoz egyre jobban közelít most már az üldöző boly a sor végén, továbbá is Separate Opinion, valamint Fairy Wing. A túlsó oldal közepe felé jár most már a mezőny, az élen nincs változás, mindig Mediplomát diktálja a tempót. Mediplomát az első, mögötte Cardiff a második helyen galoppozik, aztán jön Libanon, jön Helikónia, Attak a középmezőnyben, Mayday és Ostinato pedig egymás mellett. Még mindig közepes tempóban vezet Mediplomát az első, mögött ott van Cardiff, majd Libanon, Attak ott van az 5. pozícióban, előtte Helikónia, jön Mayday és Ostinato, a két derbi nyerő fejfejt galoppozik a mezőny végén Separate Opinion, valamint a szürke Fairy Wing, amikor nagyjából 800 méterünk van, még hát semmi nem dőlt el a kincsemdíjban, most fognak csak fölgyorsulni az események. Még mindig vezet Mediplomát mögött Cardiff, jön följebb Helikónia, jól tartja magát, még mindig Libanon, Attak is egyre jobban zárkozik, a hátán ott van azonban egyelőre Ostinato, mögötte a szürke Mayday, a mezőny végén pedig Fairy Wing, valamint Separate Opinion. Jönnek a lovak a céljenesben, 400-al a vég előtt, 2013-ban a kincsemdíjban, kívülre veszi Kerekes Ostinatót, azt nézem Mayday, hol jön Mayday, egyelőre ott jön mögötte, nagy verseny lehet időközben, Mediplomát még mindig az élen van 300-al a vég előtt, Mediplomát vezet, fölmegy mellé Ostinato, kívül támad azonban a szürke Mayday, Ostinato, vagy talán jön Mayday, vagy jön van Attak Szlovákiából, Ostinato ellenállhatatlan, Ostinatót nem fogják utolérni, a győzelem nem kérdéses, Ostinato rádupláz a kincsemdíj sikerére, Ostinato és Kerekes nyeri a kincsemdíjat, a második helyért van csak küzdelem, a szlovák Attak érhet oda a második helyre. Óriási verseny, Ostinato, csak úgy, mint tavaly. Pillanatra megállt bennem az üt, amikor kívülre, hát mondtad, hogy kívülre veszi Kerekes Ostinatót, és utána szokás szerint elindult befelé. Aztán a végén egy könnyű győzelem lett belőle. Attak lehet talán a másik, nagyon jön a végén Separate Opinion. Megmondom őszintén, a kanyarbazgott, hogy Mayday nem lesz küzdelemben, aztán elindul, de lemarad a dobogóról, nagyot fut Mediplomát. Vártuk tőle, sokkal jobb lesz, mint másodjára. Az utolsó másodpercekig ott van a dobogó, nem tudom, hogy ott marad-e. Attak meg, hát lehet, hogy Separate Opinion a harmadik, az ismétlésből okosabbak leszünk, hogy itt ez már a vége, majd a befutó elétől. Fantasztikusan jó Ostinato, hihetetlen, amit produkál ez a ló, kérem szépen. Úgy elköszön ettől a mezőnytől. Maydayben nem volt több, Attakot tudja, mert itt Mediplomát még mindig a második helyen van egyébként. Na nézzük akkor a lassítás után mit látunk leginkább a harmadik helyen. Attak, ismétlem, hatos, a második helyre célfotó. A harmadik, Mediplomát a negyedik, Mayday pedig az ötödik. A Millennium Mayday lesz tehát a harmadik, Attak, aki a szlovák Zlatyi pohárból jött a második, és Ostinato azt gondolom mehet nyugodtan.